Sziasztok, Dávid vagyok, és ma ebben a videóban a segítségeteket szeretném kérni, 2 részben is. Az első az az, hogy miről legyen videó, mert nekem már semmi ötletem nincsen, kifogytam az ötletekből. A második az pedig az, hogy hát ugye lenne ötletem természetesen, csak hogy úgy nem tudom megvalósítani az egyiket, mert a Cségót próbálom ugye mindig felvenni, csak az a baj, hogy ilyen 40 meg 30, mármint 30 meg 40 gigás fájlok lesznek, amit ugye meg hogyha lerenderelek, akkor abból meg lesz kb. Egy ilyen 20, mondjuk még nem próbáltam meg lerenderelni, mert 7 óra lett volna, de az lényeg, hogy nagyon nagy fájl lett volna belőle. És hogy mivel vegyem fel, hogy kicsi legyen. Szóval, hogy én próbálom itt ugye ezzel a programmal, amivel most is veszek. Ugye hát itt rámegyek, hogy játék 1080p, de 720p-be berakom, akkor meg 1280x720 lesz a felbontásom, meg elég retyi. De attól függetlenül ugyanúgy akkor meg 23 giga lesz. Úgyhogy passzolok, itt lehet, hogy akkor ezen vegyek vissza egyet. Vagy nem tudom. Na, mindegy, ebből a kettőbe szerettem volna segítséget kérni. A komment szekcióba írjátok le, hogy mivel játszak, meg hogy mivel tudjam felvenni, mivel vegyem fel majd a Cségót. Sziasztok!